Te jó Isten gyerekek! Hát én nem tudok nektek lehetetlent mondani. Na sziasztok! Szóval az a helyzet, hogy szintén pár óra alatt meglett a kívánt like mennyiség, viszont most nem 50, hanem 100, tehát a duplája, és ugyanannyi idő alatt meglett, mint az 50. Nagyon durvák vagytok, gyerekek, ezt szinte el sem hiszem, tehát ez már tényleg rekordnak számít nekem, mert ennyi idő alatt nem volt még 100 lájkom, tehát wow, sőt, talán még nem is volt 100 lájkom. Szóval nagyon durvák vagytok, köszönöm szépen. És lehet, hogy ez már nem lesz meg, de én azt mondom nektek, hogy 150 like. 150 like és jön a folytatás. Most pedig akkor vágunk is bele. Ja, és egyébként többen is mondtátok nekem az előző videóba, hogy, illetve az előző videó alatt kommentbe, hogy az utolsó meccsen elnéztem egy kicsit a dolgot, és egyre kevesebb fejlesztést adtam magamnak, szóval jár nekem plusz egy fejlesztés még onnan, és egyébként tényleg ez így igaz, visszanéztem és valóban elszámoltam egyel, úgyhogy van egy fejlesztésünk már is. Na de nézzük is az első ellenfelünket. Oké, eléggé gyorsan talált most ellenfelet, viszont az a helyzet, hogy countered... Ó, miért nem a target went használtam eddig is? Na mindegy, hülye vagyok. Bár lehet, hogy időközben oldódott csak fel ez a taktika, már szintet léptem. Na mindegy, a lényeg, hogy most már van target menünk, úgyhogy nem tudom egészen pontosan, hogy ez melyik felállás, tehát targetmenben Dybala van, vagy nem. De nézzük a meccset. Ellenfelünk csapata 89-es, és nem rossz, ami azt illeti. Doherty. Oduro. Mondjuk az nem tudom, mit keres ezen az oldalon, de egészségére. Counter attackot kaptunk. És az pedig nem volt les. Na mindegy, megvan még egy fejlesztés, tehát ez már kettő összesen. Hát itt kevesebbszer kap Dybala labdát, mint egyébként az előző taktikába. Hát jó, ellenfelünk meg nem tudom, hogy mit csinál, megint nincsen ellenfelünk. Az már viszont érdek... Na azért van ellenfelünk, csak... Még nem rugott gólt, és te jó Isten! Nem tudom, kivel lőttem, de bement, ez a lényeg. Talán tudunk szerezni egy fejlesztést, abból, hogy nyerünk, de mégsem, tehát... Ellenfelünk bőven játszik. És onnan mellé rúgja a kedves fiatalember úr. Nézzük. És jól belőtte a sorfalba először. Másodszor pedig mellé megy. Jó, plusz kettő fejlesztés. És Dybala pedig még egyszer nem kapott labdát. Úgyhogy ezt a taktikát nem fogjuk többet alkalmazni, ez biztos. Mert hát... Milyen Dybala projekt az, ahol nincsen Dybala. Na most viszont itt van Dybala és Sergio Ramos. Elvette a labdát. 5-1. Oké, kikaptunk gyerekek. Viszont kettő fejlesztést szereztünk Kantor attak kivédekezéséből. Úgyhogy 3 darab fejlesztésünk van összesen. 10 másodpercen a meccs vége után még rúg egy gólt az ellenfelünk. Hát gratulálok neki, így őszintén megmondva. 6-0, vagy 6-1. 3 fejlesztés. Következő meccset nézzük ki. Na, megint eléggé gyorsan talált ellenfelet, úgyhogy ez már jó jel. És a 4-2-3-1-es felállásban eléggé sokszor szoktam a középső cam játékossal kapni labdát, ugyebár ezt használom a fő akkuntomon, úgyhogy én most erre felállásra váltok. Erre a felállásra váltok, és remélem, hogy így már azért több labdát fog kapni Dybala. Természetesen a targetman le volt counteredelve, pedig hogyha nem lett volna, akkor azt használtam volna. Vagy ez a wingattak volt? Mindegy. Mindegy. A lényeg, hogy már megint hozza a formáját az IE, és nullán tart ez a kis visszaszámláló, és nem rak be a meccsbe. Tehát opponent choosing a taktik. 20 másodperce van választani egy felállást, és még 40 másodperc után is ezt keresgél, hogy mit használjon. Hát jól van, még vannak azért bugok a játékban rendesen. 85-ös csapata van ellenfelünknek. Oké, hát a vereség az most is biztos. Kivéve, hogyha nem játszik az ellenfelünk, mert lehet, hogy azért töltött annyi ideig.
egyébként, mert ellenfelünk kilépett egyből, vagy én nem tudom, Dybala, és berúgja. Ott az 1-0, plusz egy fejlesztés, 4 összesen, ezt ki kéne védekezni, de nem fog, de így igen, jó. Jó, 2 fejlesztés buszba, fáj. Nagyon cseles ez a fáj. Rárúgja. Mi van? Az úgy oké. Okay. Fáj. Az szép volt. Az szép volt. Dybala. Ezt nem tudom, végül is jó van, assziszt. Jó, plusz egy fejlesztés megint, ez már 6 összesen. Mert át akartam emelni a kapus fölött, csak eléggé rossz helyre kattintottam véletlenül. De végül is lett egy assziszt. Szóval az is plusz egy fejlesztés. Fáj megint, de most a játék eléggé rossz helyzetbe rakott be. Kondogbia, így, ez be fogja rúgni. Igen, ezt Higuaín berúgta. Nem baj, nem baj, ellenfelünk nem játszik, úgyhogy meg kell nyerni. Dybala, hát ez így nem jó. Ebből már nem lesz gól, úgy érzem. Ha csak fáj, innen nem csavar. Ja be, és majdnem egyébként, majdnem. Majdnem. Jó, megnyertük a meccset, úgyhogy összesen van eddig 7 darab fejlesztésünk, mert ugye kaptunk a Kantorattak védekezésből, volt egy Dybala gól is, illetve meg is nyertük a meccset, úgyhogy 7 fejlesztésnél tartunk eddig. Remélem, hogy most is meg lesz a 10 darab minimum, és akkor nézzük az utolsó ellenfelünket. Meg is van, és igen, ez a Wing Attack. A targetman az ugye 41-es szinten lesz elérhető. Na mindegy, jó volt ez igazából. Itt már azért kapott Dybala is labdát. Na nézzük az ellenfelünk csapatát, 85-ös szintén. Ja. Oké, okay, nézzük a... Ó, Kantored. Hoppácska. Kantored felállása játszik az ellenfelünk, szóval még lehet, hogy abból is tudunk szerezni gólt. Bár nem hiszem, hogy ezzel a csapattal fogok tudni gólt rúgni, akár counterbe, akár nem. Hát a passz az nem sikerült. Nézzük, itt van Dybala, és berúgja. 8. fejlesztésünk is megvan, ezt pedig nem védekezzük ki. Vagy de, nem. Á, dehogy is. Esélytelen. Ott a csel. Ó, de szép csel. Aztán pedig elveszítjük. Kantorattak megint, viszont megint rossz. Főleg így, hogy még itt hülyéskedik is. Na, megvan gyerekek. 9. fejlesztés is megvan. Na, Dybala ezt rúgd be. 27 méterről berúg egy gyönyörű. Gyönyörű. 10. fejlesztésünk is megvan. Én próbálok kicseletgetni, de hát nem. Hogyha sikerül is a csel, nincsen kinek passzolni. Konkrétan. Dybalánál a labda, csel itt, csel ott, és még mindig nála a labda, és aztán pedig főrúgják. De sajnos a labdát találta el becsúszás közben, és Dybala megint sehol, ott jönne, csak hát most már tök mindegy, gyorsan még egy támadásra van idő, és hát nincsen. 10. Gyerekek, 10 darab fejlesztés. Megint. Nem mondom, hogy rossz, nem mondom, hogy jó, tartjuk a szintet. Azt mondom, hogy tartjuk a szintet. És egyébként még mindig World Class 3-ban vagyunk, ami ezért nagyon durva, de nézzük, hogy akkor kit is fejlesztünk. Ugye volt róla szó, hogy most már nem ártana egy védőt, úgyhogy nem lesz más, mint ez a 43-as Heron, aki helyett egy 53-as játékost tudunk venni. Úgyhogy nézzük is meg, hogy kik közül tudunk választani. CB. És akkor igazából tök mindegy, szerintem. Szerintem az is mindegy, hogy milyen gyors, mert védekezni úgysem fog tudni, úgyhogy vegyük meg ezt a Desmond nevezetű úriembert, rakjuk be a csapatba. Itt van. Ígyni. 46-os, tehát a Defendünk, 52-es összóvér, és alakul a csapat. Mondjuk ez így nem lesz jó egyébként. Itt az elején még elég lassan fogunk fejlődni. Viszont most már el kéne
jutni arra a szintre, hogy egy konkrét felállást válasszunk. Úgyhogy én azt mondom nektek, hogy ebben a felállásban próbáljuk meg kialakítani a csapatunkat, viszont az egyik elemet azt már akkor így el is rontottuk, és hát, mert ugye őt fejlesztettük egyszer, és ő nincs benne ebben a felállásban. Ezt írjátok le kommentbe, hogy úgymond kiecserélhetem az ő fejlesztését egy másik játékosra. Rátok bízom, írjátok le, hogy ezt most meg-e tehetem, vagy nem. Na, én pedig köszönöm szépen a figyelmet, hogyha tetszett a videó, akkor dobjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra. Itt láthatjátok Dibala statisztikáit. Na, 150 darab like. Sziasztok!